Sziasztok! Ez az első videóm, és ezt az első videót szerettem volna erre a bizonyos DM dobozra fordítani, amiért ugye egy órája mentem el. Tudom, hogy már van, aki megkapta, viszont én vidéken vagyok, és ide csak ma érkezett meg. És igaz, hogy már bűnöztem, és belenéztem a dobozba, tehát már kibontottam, de azért úgy gondoltam, hogy szeretném nektek megmutatni, hogy mi is van benne. Tehát ez egy 3 havonta megjelenő doboz a DM által. Regisztrálni kell. Majd az oldalt lerakom az infoboxba, hogy hol tudtok regisztrálni, és a DM kijelöl egy bizonyos napot, és azon a napon 24 óra áll a rendelkezésetekre, hogy jelentkezzetek erre a dobozra, viszont csak 1000 ember lesz olyan szerencsés, hogy meg is kaphatja. Egyébként ez 2990 forint, viszont annál több értékben vannak benne dolgok. És kibontjuk ezt a dobozt. Van benne még egy doboz, jelen esetben ez egy ilyen szép kis barack színű. Tehát kinyitom a dobozt, akkor ez tárul a szemünk elé. Minden kis dobozka jön egy ilyen kártyával, amiben le van írva, hogy milyen termékek találhatók benne, illetve azoknak a leírása. Hát én szépen visszacsomagoltam, tehát eredetileg is így van, egy kis masni, szép masni, és még külön le van ragasztva a csomagolópapír, amit én szintén feltéptem már, és a mostani dobozkában ezek láthatóak, találhatóak, és akkor most meg is mutatnám nektek, hogy mik is vannak benne. Tehát az első termék, amit megmutatok nektek, ez a Be You My Secret, ez egy parfüm, így néz ki a doboza, és ugyan én szépen visszaraktam rá a fedelét, de úgy néz ki, mint egy konzerv doboz, és úgy is kellett felbontani, tehát ilyen módon is le is jött a teteje, nem baj. És a kis üvegcse is úgy néz ki benne, mint a doboz, tehát ilyen kis masnis minta van rajta, és nagyon jó illata van, tehát már befújtam magam vele egy fújás. Egyébként pedig megy, például cukor és szantáfa, valamint vanília illatú. Tehát ez egy ilyen nyári illatkavalkád, édes illatú. Hát a családban valakinek már volt Be You parfümje. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz majd ez, tehát hogy meddig fog tartani, és hány fújás. Aztán a következő termék egy Himalaya krém, bőrápoló krém. Ahogy ezt már elolvastam, ez ilyen bőrre is való. Száraz és nagyon száraz bőrre elvileg, tehát hidratálja és táplálja a száraz, nagyon száraz bőrfelületet, és nem hagy zsíros érzést a bőrön. Gazdag E-vitaminban. Hát nem tudom, hogy én ezt mennyire fogom használni, mert nekem alapvetően nem száraz a bőröm, hanem inkább zsíros, úgyhogy nem biztos, hogy szerencsés lenne. De egyébként pedig mandula illatú, azt hiszem. Tehát már volt nekem egy ilyen Himalaya krémem, és az is talán mandula illatú volt. Igen, mandula illat. Hát ez elvileg száraz bőrre való. Nem tudom, hogy fogom-e használni, de majd mindenképpen kipróbálom, és meglátjuk, hogy milyen is igazából. Aztán a következő termék egy Nivea krém férfiaknak.
Hát ezt értelemszerűen nem fogom használni, de meg lesz ennek is a gazdája. Nem zsíros. Hatékony E-vitaminnal, kellemes férfias illatával hidratálja a bőrt. Alkalmas arcra, testre, kézre, könyökre, bárhová, ahol a bőr kiszáradhat. Hát ez szerintem jól fog jönni a családon belül valakinek. Aztán a következő termék egy alverd. Így néz ki. Ez egy aktív szérum kék hibiszkusszal. Hát ez egy segíti a sejtanyag cserét és támogatja a bőrsejtek megújulását. Szérum. Végül is ilyen ránctalanító. Csökkenti a ráncok kialakulását, fiatalosabb arcbőrét. Kisimítja a ráncokat és segít megőrizni a bőr hidratáltságát. Hát nekem még nincs a ráncom, vagy nem tudom, de azért majd kipróbálom szerintem, mindenképpen. De egyébként így néz ki a kis üvegcse, és ilyen pumpás. Hát majd meglátjuk ezt is, hogy beválik-e. Aztán a következő egy hajlak, Schwarzkopf, ami 48 óránál tartó hatást biztosít elvileg. Hajlakok ilyen, nem tudom, hogy mennyire jó, tehát annyira nincsen nagy tapasztalatom hajlakok terén, de ezt is mindenképpen ki fogom próbálni, tehát ez egy hosszantartó tartás, ultra erős hajlak. Hát ez is szerintem egy fogyó termék lehet, ha valaki használ. Én is ki fogom próbálni szerintem, de hát én nem szoktam gyakran használni, de mindenképpen meg fogom nézni, de hát az összes terméket ki fogom próbálni és megnézni, hogy milyen. Eddig nekem a parfüm tetszik a legjobban igazából. De van még itt két termék, amit nem mutattam. A következő egy ilyen L'Oréal szemhéjfesték. Szemhéjpúder. Ami egyébként a Nude 201-es árnyalat, ha jól sejtem, illetve jól mondom, így néz ki. Szép csillogó. Hát most nem tudom, hogy ebből mindenki egy szín kapott-e, vagy csak egy szín van-e belőle. Szerintem nem. Igen, több színben. Ezt is biztosan fogom használni, tehát szeretek kipróbálni új szemhéjfestékeket, és kombinálni azokat, úgyhogy ennek is meg lesz a helye, azt hiszem. És a legutolsó, hogy ne húzzam túl sokáig a videót, egy Alverd szempilla spirál, ami néz ki. Ez egy innovatív gumikefével kihangsúlyozza és precízen elválasztja a szempillákat. Hát erre nagyon kíváncsi vagyok, mert még eddig nem találtam meg az én tökéletes szempilla spirálomat. Így néz ki a kefé egyébként. Tehát nem találtam még meg azt, ami tényleg tökéletes lenne a számomra, úgyhogy nagyon várom, hogy kipróbálhassam. Bár most már viselek szempilla spirált, de azt majd laposom és megnézem, hogy ez milyen is valójában. Tehát ennyi lett volna a kis ilyen szépség csomag. Hát én nagyon örülök mindennek egyébként, tehát mindennek meg lesz a helye, mindegyiknek meg lesz a használója.
aztán majd lehet, hogy beszámolok róla, hogy melyik termék milyen is volt. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek, és remélem, hogy majd még találkozunk a jövőben. Sziasztok!